Sziasztok, hogy vagytok! Ma egy személyesebb jellegű videóval jelentkezem, mert hogy a legutóbbiban megkérdeztelek benneteket, hogy mit szeretnétek látni, és hát ez kapta a legtöbb szavazatot, úgyhogy ma 50 random tényt fogok elmondani magamról. Remélem nem lesz nagyon unalmas, vágjunk is neki. Szóval a nevem az Drágos, így kell kiejteni, Drágos Karin és Kárlá is ráadásul. 26 éves vagyok és 27 leszek júliusban. Romániában élek, Nagykárolyban, egy nagyon-nagyon szép kis városban, van egy gyönyörűséges kastélyunk, ha tehetitek, gyertek és nézzétek meg. Egyébként Debrecenben születtem, mert nagyon közel van hozzánk, tényleg 70 km mindössze. Előtte is itt éltek szüleim Romániában, Nagykárolyban, illetve azóta is itt élünk. Debrecenbe jártam egyetemre, és elvégeztem a gazdálkodási és menedzsment alapszakot, illetve a vezetés és szervezés mesterszakot. És amúgy végig egyetemre jártam, kampuszban laktam, amit imádtam, kampusz az egy kollégium Debrecenben. Nagyon szeretem, tényleg imádtam végig ott lenni. Egy tesóm van, őt Ineznek hívják, és 2 éve fiatalabb nálam. Szóval nekünk magyar az anyanyelvünk, tehát magyarul tanultunk meg legelőször beszélni, viszont ugye Romániában élünk, és román suliba mentünk aztán végig, románul is érettségiztünk, tesóm aztán Kolozsvárra ment tovább, én viszont Debrecenbe, szóval ez így alakult. Egyébként kettős állampolgárok vagyunk, tehát román is és magyar is. Imádom a Grace klinikát, bár nagyon le vagyok maradva, és amit még nagyon szeretek, az a farm, ahol élünk. Egy az egyben imádom, és bármikor a tévében van, vagy megy, amúgy mindig megy a sztorin, folyamatosan csak azt bírom nézni. Annyira szeretem, van egy olyan különleges hangulata, és szép üzenete, hogy nem bírom abba hagyni, mert láttam vagy 50-szer biztos. Ugye azt már mondtam, hogy van egy nagyon szép kastélyunk itt a városban, tényleg nagyon-nagyon szép. Imádok körülötte sétálgatni, van egy óriási park, ami körülveszi, hát óriási. Egy nagyocska park, ami körülveszi, és az egyik kedvenc időtöltésem az az, hogy tényleg nyár, tél, tavasz, mindegy nem számít. Szeretek nagyon-nagyon sétálni, szóval az egyik kedvenc időtöltésem az a szabadban való sétálás. Imádunk nyaralni, egyébként ez az egész családra vonatkozik, de amit nagyon-nagyon szeretünk és mindig fontos, az a tökéletes tengerpart homokkal. Valami miatt tényleg ez így alakult ki, hogy bárhova megyünk, mindig az az első, amit megnézünk, hogy legyen homokos, szép, kékvízű tenger. Ez nagyon fontos. Voltam olyan szerencsés, hogy már 2-szer jártam Amerikában, az Egyesült Államokban. Tavaly voltunk a keleti parton, illetve most voltunk a nyugati parton, és mindkettő nagyon-nagyon szép volt. A hajam sohasem volt festve, illetve sohasem volt rövid. Ez még egy nagyon fontos dolog. Illetve de volt festve, amikor olyan 6-7 éves lehettem, és megkértem anyukámat, hogy fessen be 2 tincset, itt egyet, illetve itt egyet. El tudjátok képzelni, hogy néztem ki? Amit még nagyon szeretek csinálni, és nem csak én, hanem valahogy ez így a városban nagyon jellemző, kocsikázunk. Tehát beülünk szépen a kocsiba, zenét hallgatunk, esetleg rákcsálunk valamit, fagyizunk, és kocsikázunk a városban, lefel még az őrültek. Képzeljétek el, sohasem használtam még műszempillát, valahogy az eddig kimaradt, lehet azért is, mert teljes mértékben meg vagyok elégedve a saját pilláimmal, de annyi videóban látom, inkább külföldi videóban látom a műszempillákat, az ilyen egyszer felragaszthatósokat, hogy tényleg elgondolkodom rajta, viszont ugyanakkor annyi sok rosszat is látok így a mindennapokban, főleg így ugye ismerősökön hasonló, hogy sokszor azon gondolkozom, hogy inkább hagyjuk a francba. Imádok deriválni és integrálni. Mindig is imádtam, és tényleg nagyon-nagyon szeretem. Az egyik legnagyobb boldogságom ebben az életben a teljes kávém. Ez így most szomorúan hangzik, nem kell ennyire véresen komolyan venni, de tényleg annyira szeretem a reggeli kávét, hogy egyszerűen nem tudom kihagyni, imádom az ízét, imádom a hangulatát, szóval ahogy én szeretem, az egy espresszó, illetve nagyon-nagyon sok forró tej rá. Képzeljétek, nincs egyetlen egy olyan film, amire azt mondanám, hogy a kedvenc filmem, vagy színészből sem tudnék mondani egy olyat, aki tényleg a kedvencem, viszont van egy karakter, ami nagyon-nagyon megmaradt, és mindig eszembe jut bármikor ez a téma mondjuk feljön, és a Szökésből T-Bag. Biztos emlékeztek rá páran, tényleg annyira megmaradt az ő karaktere, illetve az, ahogyan alakította ugye azt a valakit, hogy egyszerűen tényleg úgy gondolom, hogy fenomenális színész. Teljes mértékben Damon párti vagyok, talán szerelmes is voltam olyan 3-4 évvel ezelőtt belé, úgyhogy Damon. Imádom a tejet, tényleg nálunk otthon körülbelül, nem tudom, tarthatnánk tehenet, tényleg mondtam már a párnak, hogy szükség volna pár tehénre, mert ez így már nem működik. Tényleg minden nap veszünk a tejet liter számra, annyira sok tejet fogyaszt a család, de különösképpen én, tehát szeretem nyersen, szeretem felfőzve, ugye teljes kávémhoz is nagyon sok kell belőle, imádom a madártejet, ami amúgy a kedvenc desszertem, szóval a tej nálunk egy olyan fogyóeszköz, hogy hihetetlen.
Az egyik kedvenc tantárgyam középsuliban a biológia volt, tényleg imádtam készülni rá, nagyon-nagyon szerettem. És szerintem ez annak tudható be, hogy a tanár volt nagyon-nagyon jó, tényleg imádtam a biológia tanárnőnket, mai napig imádom. A piros az az egyetlen szín, amit ki nem állhatok ruhában főként. Nem tudom miért, de egy piros ruhadarabom sincs, egyszerűen nem szeretem, tényleg nem tartom szépnek, vagy nem látom azt, hogy passzolnánk, úgymond. A kedvenc ünnepem a húsvét, és ez a húsvéti menünek köszönhető, hiszen imádom a sonkát, imádom az édeskalácsot, tormát, tojást, főtojást, tényleg az egyik kedvenc összeállításom. Annyira nem vagyok én mai csirke, de rosszul hangzott ez, hogy még emlékszem a Mirkre, amit folyamatos jelleggel használtunk barátnőimmel és tesómmal, és nem fogjátok elhinni, az volt a nickname-em, hogy vadmacska. Nagyon várom a nyarat, mert szeretnék menni kampuszra is Debrecenbe, ahol a Well Hello lesz a prioritásunk, szóval amikor ők lesznek, akkor megyünk mindenféleképp. Amit pedig még a kampusznál is talán jobban várok, az pedig a Kolozsvári Untold Fesztivál, ami tényleg tavaly is isteni volt, és most is nagyon jó fellépők lesznek, köztük Martin Garrix, akire nagyon-nagyon kíváncsi vagyok, úgyhogy azt alig-alig várom. Egy nagyon furcsa szokás, zokniban alszom nyáron is. Mondjuk, hogyha nagyon-nagyon meleg van, akkor lehet, hogy nem, de egyébként tényleg 90%-ban zokni ott van rajta. Nem vagyok egy nehezen felkelő típus, tehát nem szenvedek ott az ébresztő órámmal fél órán keresztül. Ahogy cseng az óra, kipattanak a szemeim és indulhat a nap. Gyerekkoromban volt egy csapatunk, tesóm, én és az egyik barátnőnk, hárman alkottuk ezt a csapatot. Az volt a nevünk, hogy Three Little Stars, apa találta ki ezt a nevet nekünk, és énekeltünk. El tudjátok ezt képzelni? Énekeltünk színpadon. Kifejezett megszállottja vagyok a Converse cipőknek, de itt csak az egyszerű modellekre gondolok, inkább ugye a sima fehér, sima fekete. Nagyon nem tetszik például a magas talpú Converse, nem tudnám magamon soha elképzelni, illetve az ilyen nagyon-nagyon ugye komplikáltabbakat sem, de a sima fehér vagy a sima fekete tényleg bármikor jöhet, úgy érzem, hogy mindenhez nagyon jól megy, szóval az életemet Converse-ben fogom leélni. Ugyanakkor nagyon szépnek tartom az egyszerű nőies magas sarkukat, és a kedvenc modellem ugye a stiletto, picit helyes, nagyon magas, nagyon csinos, és nude árnyalatban tényleg az, ami szerintem a legeslegszebb. Nagyon-nagyon nem tartom szépnek a crop topot csípőnadrággal, tehát amikor azt látom, akkor úgy érzem, hogy amikor egy crop topot viselünk, akkor a magas derekú nadrág az, ami igazán jól megy vele, ami ugye takarja a köldökünket, és csak egy pici csík az, ami látszik, és szerintem az nagyon jól mutat. Amit még nem bírok elviselni, és tényleg mikor látom is, már csak akkor is rosszul vagyok, az a szilikonpántos melltartó. Egyszer régen még én is hordtam, de körülbelül 12 évesen, azóta úgy gondolom, hogy nem szabad lánynak kezébe sem kerüljön a szilikonpántos melltartó. Higgyetek nekem. Az egyik kedvenc youtuberem pedig Jaclyn Hill, tényleg ő az, akit mindig megnézek és nagyon-nagyon szeretem őt. Képzeljétek el, fogmosás nélkül nem tudok lefeküdni. Tényleg, hogyha úgy kell ágyba bújnom, hogy nem mostam meg a fogam, rosszul érzem magam, és egyszerűen nem tudok elaludni. Meglepően jól viselem a kritikát, illetve nagyon-nagyon jól viselem az utálós vagy hét kommenteket, hozzászólásokat YouTube-on. Mindig lesz screenshotolom őket, hogy majd, hogyha kedvem van egy picit nevetgélni, akkor meg tudjam őket nézni. De van egy-két komment, ami annyira vicces sokszor, hogy Jézusom. Egy kifejezetten otthonülős típus vagyok, imádok az otthonom kényelmében heverészni, imádok otthonról dolgozni, ugye szerkeszteni, vagy bármit csinálni, filmezni. Tényleg az a típus vagyok, akinek az otthon melege nagyon-nagyon sokat számít, és sokszor nem tudtok kirángatni a házból. Kedvenc virágom a gyöngyvirág, ami májusban virágzik, ugye, és minden évben a szomszéd gyöngyvirágját leszedjük apával, és ez egy ilyen úgymond kettes rituálénk. Persze minden virágot szeretek egyébként, a tulipántól megkezdve Hát volt egy periódusom, nem is olyan rég, ugye, amikor virágzott az orgona, hogy egyfolytában azt vadásztam, hogy hol van szép orgona, hogy tudjam aztán kicsit lelopni, vagy bármi, de amúgy a gyöngyvirág az, ami a kedvenceim kedvence. A gyöngyvirág az, ami a kedvencem. Nem vagyok egy gyorsan ítélkező típus, és tényleg arra ösztönöznélek benneteket, hogy ti sem legyetek azok, mert semmiféleképp nem egy jó tulajdonság. Úgy gondolom, hogy
hogy sokszor a látszat csal, sokszor könnyen tudunk ugye véleményt alkotni másról, anélkül, hogy tudnánk bármit is róla, szóval az ilyen típusú embereket annyira nem kedvelem, úgyhogy ne legyetek olyanok ti sem. Az egyik álmom az az, hogy legyen egy olyan házam, otthonom, amilyet én elképzeltem magamnak, tényleg erről álmodok már évek óta. Számomra ez valahogy nagyon-nagyon fontos. Az otthon kényelme, az otthon tényleg kinézete valahogy legyen olyan, amilyennek én azt elképzeltem, egy fix elképzelésem van az egészről, szóval ez mindenképp ugye a top 3 álom között van. Képzeljétek el, nyáron elvágtam az ujjam egy késsel, és elájultam a konyha közepén. Annyira vicces volt, anyukám úgy megijedt, Jézus Mária, de nem tudom, aztán csak úgy simán felébredtem, és mentem is tovább. Egyébként a sós ételek híve vagyok, tényleg mindent imádok, ami sós, mármint értitek, a sós étel részesítem előnyben mondjuk az édességgel szemben. Nagyon-nagyon ritkán kívánok csokit, ritkán kívánok bármiféle édességet, fánkot vagy bármit. Amit szeretek, az az otthon készült édesség, tényleg madártej, az otthon készült fánk, lekváros trudi. De egyébként a házias, sós ételek azok, amik a kedvenceim igazán. A kedvenc smink típusom az egy nagyon soft, kellemes, füstös szem és nude ajka. Úgy gondolom, hogy ez az egyik legszebb kombináció, és a helyet mindig így sminkelném ki magam. Az új kedvenc műsorom, és nem csak nekem, hanem már az egész családnak lassan, hisz egy új családi program alakult ki ezáltal. 9:30-kor román idő szerint az RTL 2-n hagyjál főzni, egyszerűen annyira jól szórakozunk rajta, hogy nem tudok kihagyni egy napot sem. Utáltam prezentálni a suliban, tényleg amikor prezentációról volt szó, mindent meg tudtam volna tenni azért, hogy nekem ne kelljen kiállnom. Nem értem, hogy miért, akkor valamiért ez egy külön stresszt csinált bennem, viszont most, ha visszagondolok rá, akkor nem is értem, hogy miért tényleg idegeskedtem ennyit rajta. Mindig végül is ugye jól kijöttem belőle. Emlékszem az első prezentációmra viszont, az annyira brutálisan rossz volt, hogy mondom, annyira kínosan rossz volt, tényleg borzalmas volt. Gyerekkoromban hírhedt voltam arról, hogy imádom a szalonnát, a kolbászt, bármiféle disznóságot, húst. Tényleg az a gyerek voltam, aki ezekért élt és halt. Van egy olyan képem, amikor egy nagy kolbászt szorongatok, és azt teszem éppen semmivel mellé, csak úgy simán a kolbászt. A sminkelés számomra a hobbi és egyben felüldülés is, tényleg imádok sminkelni magam. Másokat kevésbé, de azt is megcsinálom szívesen, ha arról van szó. Tényleg számomra egy olyan dolog, ami jobb kedvre derít. Úgy érzem, hogy én és tesóm nagyon-nagyon szerencsések vagyunk, mert nekünk vannak a legeslegjobb szüleink a világon. Képzeljétek, hogy ezt a virágcsokrot tegnap szedtem az udvarunkról, most virágzik a gyönyörűséges, vagy rózsa, azt hiszem az a neve. És mindig annyira jó kedvre tud deríteni egy csokott virág, hogy ez hihetetlen, tényleg imádom őket. Hoztam magammal egy kis nasolnivalót, egy kis epret, még nem ettem ma semmit, és úgy gondoltam, hogy mindenképp szükségem lesz valamire. És nézzétek meg, ilyen nagy epret én még talán életemben nem láttam soha. Mutatom, készüljetek fel, óriási. Mit szóltok ez? Annyira nagy, láttatok ti már ekkora epret? Biztos valami kénkezelt cucc, legalábbis úgy érzem. Apa azt hiszem, hogy megkérdezte az eladótól, és azt mondta, hogy nem, a kertből van, most szerte nem olyan rég. Higgyünk neki, mit gondoltok? Óriási. De nagyon-nagyon finom. Ennyi lett volna mára, nagyon remélem, hogy tetszett nektek ez a kis videó. Kérnék szépen tőletek egy random tényt rólatok, hiszen én is nagyon szeretnélek benneteket jobban megismerni, úgyhogy várom a hozzászólásokat. Illetve ha tetszett a videó, kérnék szépen egy lájkot és egy feliratkozást. Köszönöm szépen, hogy végignéztétek, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!